Bartóc Ilona, jön a Mikulás. Azon a télen korán leesett a hó. Anyuszi elgondolkodva ballagott az erdő szélén, a kopasz bokrok mentén, és éppen arra gondolt, hogy egy csöppet sem szereti a havat. A hó alól olyan nehéz kikaparni az ennivalót, elbújni is alig-alig lehet, márpedig egy nyuszi életében gyakran előfordul, hogy rejtőzködnie kell. A hó világos volt, a nyuszi gondolatai meg sötétek. Egyszer zajt hallott. Megállt, hegyezte a két tapsi fülét. Mi ez a zaj? Valami pattog. Beleszimatolt a levegőbe, füstöt érzett. Egy kicsit félt a nyuszi, de a kíváncsisága legyőzte a félelmet, és indult arrafelé, ahonnan a zajt hallotta. Egy vén tölgyfa alá ért. A tölgyfa alatt barna mackó szorgoskodott, tüzet rakott éppen, pattogtak a tűzre rakott száraz gajak, vékony kis füstcsík szállt a magasba. Jó napot, barna mackó, köszönt a nyuszi. Látom, tüzet raksz, minek ez a tűz? Jó napot, nyuszi, hogy minek a tűz? Ma este jön a Mikulás, remélem ajándékot is hoz majd. Lehet, hogy fázni fog a lába, gondoltam, hagy melegítse meg a tűznél. És ha már ég a tűz, főzök neki egy kis levest. Mondd csak, nem adnál a Mikulás levesébe egy-két káposzta levélkét? Szíves örömest, mondta a nyuszi, hazaszaladok érte. Ugrott a nyuszi, futott a káposzta levélért. Mire visszatért a tölgyfa alá, fényesen égett a tűz, és barna mackó mellett mókus ugrándozott. Én makkocskát hoztam a Mikulás levesbe, kiáltotta, mikor meglátta a nyuszit. Nagyon finom lesz ez a leves. Magam is úgy gondolom, mondta a nyuszi, és beledobta a káposzta leveleket a csuporba, melyet barna mackó a tűz fölé akasztott. Szóljunk az őzikének is. Mókus, ugrándozz el az őzikéért. Mókus fürgén pattant, ugrott egyik ágról a másikra, és hamarosan visszatért őzikével. Illatos füvecskét hoztam a Mikulás levesbe, mondta az őzike. A kis róka még nincs itt? A kis róka semmit sem tud hozni a Mikulás leveshez, morgott a nyuszi. Ne is hívjuk ide. De bizony ide hívjuk, mordult fel a marlamackó. Ide hívunk mindenkit az erdőből is, a mezőről is, akár tud hozni valamit a Mikulás levesbe, akár nem. Meghívjuk kis rókát, mezei egeret, kis farkast, kis madarat, bízd csak rám, nyuszi. Tudom én, hogy a Mikulás még a meleg levesnél is jobban szereti, ha együtt várunk rá a tűz körül. A nyuszi megbillentette a bal fülét. Ahogy akarod, barna mackó. Te raktad a tüzet, te kavarod a levest, te hívod meg a vendégeket is. Az erdei apróságok hamarosan mind megérkeztek. Egérke búzát hozott a Mikulás levesbe, kismadár fenyőmagot, kis róka és a kis farkas meg sok-sok száraz gajat gyűjtött, hogy minél fényesebben égjen a tűz. És a fényes tűz körül ülve, akkor este együtt várták a Mikulást.